Sziasztok, én Zalán vagyok, és ez egy újabb Minecraft rész lenne. De valószínűleg rakok be majd zenét. Mármint nem úgy értem, hogy az a saját zenémet, hanem lehet berakni a YouTube feltöltéskor zenét, és valószínűleg oda fogok zenét bele. És letöröltem azt a... mi az? Azt az alkalmazást, amivel lehetett egy tudpakot állítani, mert túl sokat foglalt. Mert nem túl sokat foglalt. Meg azt a Vlogger Game, vagy mi volt az, azt is letöröltem. Mert így a több videóban is így jött az a hülye... mi az? Most nem jut eszembe. És azért nem akarom felhangosítani a játékot, mert akkor meg zúg az egész videó. Megy. Itt is lennénk újra. Igazából vágtam egy kicsi fát, és ennyi, megettem. Valószínűleg a következő részben elkezdek majd bányászni. Mert ez így rohadt unalmasak a részek. Videó van. De megy a videó. Nézd. Nem veszed. Jössz? Ne? Jössz? Itt is lennénk újra, és itt van velem a barátom, társam, gamer társam, mindenem. Ja! Lassan leállítom a videót, és majd egy újat. Akkor ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, kérlek nyomjatok rá egy lájkot, majd iratkozzatok fel. Sziasztok!